Kedves Erzsébetvárosiak, barátaim! Március 15-e egy olyan nap, amikor a magyar szabadságharc összekapcsolódott a világszabadságért folytatott küzdelemmel. Ezt a napot világszerte megünneplik a magyarok. Március 15-e rítusát minden magyar ember generációk óta ismeri és követi. A házakra kitűzik a piros-fehér-zöld zászlókat, a szülők ezen a napon tanítják meg gyermekeiknek a nemzeti színű kokárda készítését, a tanárok ezen a napon viszik el az iskolásokat 1848-49-es hősök emlékművéhez, hogy a gyerekek az első tavaszi virágok mellé kis nemzeti színzászlókat szúrjanak a földbe. Petőfi, Jókai, Vasvári, Kossuth, Táncsics neve, a nemzeti dal, a 12 pont, a Pilvak azért jelentenek ma is sokat számunkra, mert céljuk az volt, hogy kivívják a nemzet szabadságát. Március 15-e egy folyamat kezdete volt. E nap után semmi sem maradhatott úgy, mint előtte. Ennek a folyamatnak a hatásait ma is érezzük, hiszen ma Magyarország szabad, önálló és független. A forradalom nélkül ma nem állhatnánk itt erzsébetvárosi polgárok és civil szervezetek. De itt vagyunk. Szabadon és magyarként, az európai közösség büszke tagjaként, nehézségekkel küzdve, de bizakodóan. Hiszek abban, hogy összetartozunk, és együttes erővel képesek vagyunk változtatni. Petőfi szavaival, itt az idő, most vagy soha. Ez az az idő, amikor összefoghatunk, amikor egymásra figyelhetünk, és amikor együtt szebbé tehetjük kerületünket, Erzsébetvárost. Nincs más út előttünk, csak az összetartás és a közös cselekvés útja. Erzsébetváros utcái több forradalmi hősnek a nevét is viselik, sőt többen is laktak a kerületünkben. Kötelességünk, hogy a forradalom és szabadságharc történetét megismertessük gyermekeinkkel, a fiatalok új generációjával. Legyen március 15-e mindannyiunk számára inspiráció, hogy higgyünk magunkban, a hazánkban és kerületünkben, Erzsébetvárosban. Ünnepeljük együtt ezt a különleges napot, és tartjuk szívünkben mindazt, amiért érdemes küzdeni és alkotni. Emlékezni jöttünk 1848-49-es elődeinkre, akik tetteit és szavait sosem feledjük. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza!